Az élet kalandos, heves, gyors. Lassú, szomorú. Talán egyszer fent, egyszer lent. Ám a pszichiáterek szerint az élet bármely része lehet mentális betegség. Komolyan? Például? Mondjuk felkavart egy szakítás. Nos, ez lehet depresszió. És mi van akkor, ha lámpalázat van? Szorongásos zavar. Vagy nagyon beszédes vagy és aktív? Mániás. Ez kicsit őrült. Bizony az. De mennyire gyakori ez? Kérdezzük meg. How many people do you know that have been diagnosed with a mental disorder? Diagnosed with a mental, God, off the top of my head, maybe one person that I know who's been diagnosed with a mental disorder. Probably just one. So, yeah, maybe 2 or 3 people, maybe in the 3 or 4 range. 4 or 5, maybe 5. 6 people in the household. 6, 7. 10. A dozen or so. About 20. How about 30? Would definitely be in the hundreds for sure. The total number of people that I know in my lifetime has been diagnosed with a mental disorder probably fall around the range of 100 to 150, and I'm 23 years old. Hű, de honnan jönnek ezek a zavarok? A Pszichiátria diagnosztikai és statisztikai kézikönyvéből, a DSM-ből. 943 oldalas és minden tartalmaz, a depressziótól és szorongástól, a dadogáson, a cigarettafüggőségen, a pókiszonyon, rémálmokon át, a matek gondokig, sőt, csecsemőkori zavarokig. Ezeket átértelmezték, és sokat hamisan agybetegségnek neveznek. De vannak problémák az életben. Persze, de a pszichiáterek szerint ezek csupán agyi rendellenességek. Tehát a pszichiátereknek van egy könyve életbeli gondokról, amelyeket ők mentális zavaroknak neveznek. Pontosan. Hú, akkor biztos van tudományos háttere. Azt várnánk, de nem. A pszichiáterek egy közelmúltbeli konferencián elismerték. Ezt figyeld. DSM is made up by committees of men who have political opinion, and women too, who have biases and political opinions. And so there isn't nearly as much science in DSM as there ought to be. Like in the previous one, people had a meeting in the bathroom and they decided that something should be in there, and then they would go and propose it to the whole committee. You have this kind of lumping together of several observations, and when you get enough of them in one tent, you got a diagnosis. DSM system is not the real system of the diagnosis. A lot of the disorders that are in there haven't necessarily been rigorously validated. It's just the best tool that we have available, but it is not perfect. It's so useless that if you give me a patient and the DSM, I'll make at least 20 diagnoses on the same patient. You have to take it with a grain of salt anyway. It's actually getting more and more complicated. We're left with diagnosing things on the basis of checklists and questionnaires, which leaves us sort of out of, as you said, the rest of medicine because we don't have a biological test. Döbbenetes. A DSM tudománytalansága valójában nyílt titok. Szakemberek a következőket mondják róla. The DSM is a sham. It's been described as a house of cards. Why? Because the diagnoses are theoretical. They're not based on scientific measurements. It's sort of a shaky level built on another shaky level, built on another shaky level. It is flimsy and that it is easily collapsible under the scrutiny of critical thinking. If you just pull one little fragment of the reasoning aside and question it thoroughly, you will find it doesn't stand up, and then that means that the whole organism collapses because you've got some wrong premises in there somewhere. In fact, they're all over the place. It is indeed a house of cards because it's predicated on not a solid structure. It is built to create an apparently legitimate edifice, which results in a diagnosis. But any serious inquiry will show it to be illegitimate. Here, I tell you. With schizophrenia, Szóval, ha a DSM nem tudományos alapra épül, akkor milyenre? Egyszerűen csak úgy indult, hogy a pszichiátria és a pszichológia elfogadottá akart válni. We psychologists have always desperately wanted to be accepted as a real science, as a true science. Now, what the early psychologists did was they looked around and they saw what other scientists were doing and they decided to emulate them. Modern approaches to classifying psychiatric disorders dates from the 19th century.
Nearly all the clinical concepts we have today originate from that time. Probably the most important of all was a chap called Emil Kraepelin, who worked first of all in Heidelberg and then in Munich. Nem hallottam róla. Emil Kraepelint a pszichiátriai osztályozás atyaként ismerik. Ő osztályozta először az általa az agy biológiai betegségének gondolt jelenségeket. Volt a demencia praecox, amit most skizofréniának hívnak, a mániás depresszió és a paranoid pszichózis. Ezek a fogalmak ma is megvannak a DSM-ben. Ennyi? 3 zavar? Igen, csak 3. Ám Kraepelin rendszere gyorsan népszerűvé vált. Ezt hallgass meg. Kraepelin's system caught on very quickly, not only in the German-speaking world, but also in the English-speaking world, in the United States and Britain. It caught on because up to that point, nobody had an agreed way of talking about patients. So in the early 1950s, there was compiled diagnostic and statistical manual of mental disorders. Now, there are very few statistics in the book. Disorder is used essentially as a euphemism for illness. This is a book which catalogues mental illnesses for which no medical sign has ever been discovered. Ez a kezdetleges füzet 130 oldalon 112 mentális zavart listázott. Ez semmi a mostani DSM-hez képest, de sokkal nagyobb Kraepelinénél. Miért ilyen sok? Mert az élet minél több elemére mondták, hogy abnormális, a pszichiáterek annál több kormánypénzt tudtak szerezni. Az élet elemeire? Hogy érted? Például lélegzetvisszafolytás, körömrágás, újszopás, alvajárás, hatékonytalanság, és még a homoszexualitás is. Ez nevetséges. Csak hogy embereket kezelhessenek? Több is volt. A második kiadásban, az 1968-ban kiadott DSM-2-ben már 178 zavar volt, hogy még több társadalombiztosítási pénzt szerezzenek. Hogy ezt nemzetközivé tegyék, a DSM-2-t úgy írták meg, hogy párhuzamos legyen a Betegségek nemzetközi osztályozása vagy BNO könyvvel, melyet Európában és világszerte használnak, és amely a pszichiátriai zavarok mellett valódi betegségeket is listáz. Szóval így fogadta el a pszichiátriai zavarokat az orvostudomány. Ez volt a kezdet. De a DSM-2 még mindig nem volt tudományos, mert nem klinikai kísérletekre, hanem az osztrák pszichológus Sigmund Freud elméleteire épült. Akkor biztos sok neurózis volt a könyvben. Aha. Viszont nem tudták, mi okozta őket, és még csak nem is keresték az okokat. Inclusion of a disorder in the classification does not require that there be knowledge about its etiology. So in other words, to make a diagnosis, you really don't need to bother with cause and effect. You don't need to know what causes the condition. Várjunk csak! Ha a DSM-ben nincs benne, hogy mi okozza a zavarokat, akkor a pszichiáterek hogyan fedezik fel őket? A válasz lehet, hogy meglep. New diseases are being invented all the time, and I want to emphasize the word invented, because when it comes to psychiatry, mental illnesses are not discovered. They're invented. The way the system works in terms of diagnosis is that every few years a group of psychiatrists and psychologists sit around in a room and vote on new diagnoses. Ez tudomány? Nem tudom elhinni. Ne félj, nem vagy egyedül. The diseases are voted on? What do you mean? Did you say, are they voted into existence? Are voted? As in created. Oh, man. I think that's kind of ridiculous. It's crazy that you would vote. I definitely don't agree. I don't agree with it at all. Mental disorders should be based on scientific research. I have been led to believe that it's all based on medicine and science. So I'm kind of shocked to find that out. Engem is. Ez nem minden. A zavarokat nem csak beszavazzák a DSM-be, de van, hogy kiszavazzák őket. Vegyük például a homoszexualitást, amely a DSM-1-ben és DSM-2-ben mentális zavarként szerepelt. A DSM-3 főszerkesztője, Robert Spitzer így magyarázta ezt. I came up with a definition in 1973 that made it possible to argue that homosexuality was not a mental disorder. On a vote, essentially, at a conference of the American Psychiatric Association, it was removed. Now, did they discover that homosexuality was not a disease through scientific processes? No. It was included for political reasons, and it was removed for political reasons. And the end result is a vote. It's a supposed democracy. So to call it science is
is a complete fabrication. A DSM tehát politikai, nem tudományos. Úgy van.